Sziasztok! 오늘 오전에는 누가복음 7장을 좀 볼게요. Délután szeretnénk együtt megkeresni Lukács evangéliuma 7. fejezet. 누가복음 7장. Lukács evangéliuma 7. fejezet. 36절부터 36. verstől 50절까지 50. versig felolvasom. Kéri pedig őt egy farizeusok közül, hogy ő vele egyék, annak okáért bemenvén a farizeus házába leül-e enni. És íme a városban egy asszony, aki bűnös vala, mikor megtudta, hogy ő a farizeus házában leült enni, hoza egy alabástrom szelence drága kenetet. Did you find the verse? És megállván hátul az ő lábainál sírva könnyeivel kezdé öntözni az ő lábait, és fejének hajával törlé meg, és csókolgatta az ő lábait, és megkené drága kenettel. Mikor pedig ezt látta a farizeus, aki őt meghívta, mondta magában: ez, ha proféta volna, tudná ki, és miféle asszony az, aki őt illeti, hogy bűnös. És felelve Jézus mondanéki: Simon, van valami mondani valom néked. És az mondta: Mester, mondjad, egy hitelezőnek 2 adósa vala, az egyik adósa vala 500 pénzzel, a másik pedig 50-nel. És mikor nem volt nékig miből megadni, mind a kettőnek elengedi. E kettő közül azért mondd meg, melyik szereti őt jobban. Felelvén pedig Simon mondta: azt gondolom, hogy az, akinek többet engedett el. És Jézus mondta néki: igazán ítéltél. És az asszonyhoz fordulván mondta Simonnak: látod, az asszony? Bejövék a te házadba, az én lábaimnak vizet nem adál, ez pedig könnyelvel öntözi az én lábaimat, és fejének hajával törlé meg.
engem meg nem csókolál, ez pedig az időtől fogva, hogy bejöttem, nem szűnt meg az én lábaimat csókolgatni. Olajjal az én fejemet meg nem kented, ez pedig drága kenettel kené meg az én lábaimat. Minek okáért mondom néked, néki sok bűne bocsátatott meg, mert igen szeretted, akinek pedig kevés bocsátatik, meg kevésbé szeret. És mondd annak, megbocsátattak néked a te bűneit. És akik együtt ülének vele az asztalnál, kezdék magukban mondani, ki ez, hogy a bűnöket is megbocsátja. Mondd pedig az asszonynak, a te hited megtartatott téged, eredj el békességgel. 지금 우리가 읽었던 이 본문에는 예수님 앞에 있는 두 부류 사람을 소개하고 있습니다. Ezt a rész, amit ugye olvastunk, ugye ez azt jelképezi, hogy Jézus előtt kétféle ember van. 이들이 마음이 너무 이제 달랐습니다. Nagyon más volt az ő szívük. 예수님이 이 두 사람을 통해서 우리에게 이제 예수님 앞에 있는 두 마음의 상태를, 마음의 위치를 이렇게 잘 이렇게 보여주고 계십니다. Jézus ugye két ember által nagyon jól megmutatja két szív állapotát. 이 이야기가 있기 전에 이 누가복음 7장에는 몇몇 이제 사람을 소개하고 있습니다. És mielőtt ezt ugye elmondta volna a Lukács evangélium a 7. fejezetét, azelőtt ugye Jézus ugye bemutatott embert. 근데 이제 그 사람을 소개하고 난 이후에 이제 결론을 지은 게 뭐냐면 Bemutatott egy embert, és annak ugye a következményeképpen, ahogyan a konklúziót hozta fel ezt a két példát. 자, 그게 뭐냐면 한번 보겠습니다. És keressük meg, hogy ki volt ez az ember. 자, 그 7장 31절부터 32절까지. Ugye nézzük meg a 7. fejezet 31-32. versét. Mondd pedig az Úr, mihez hasonlítsam azért nemzetségnek embereit, és mihez hasonlók? Hasonlók a piacon ülő gyermekekhez, kik egymásnak kiáltanak, és ezt mondják, sípoltunk nétek, és nem táncoltatok, siralmas énekeket énekeltünk nétek, és nem sírtatok. 자, 이제 예수님이 이 땅에 계시면서 이제 여러 곳을 다니셨고 Amikor Jézus a földön járt, több helyet is bejártam, 또 여러 사람들을 만나게 és több emberrel is találkozott. 근데 예수님이 여러 사람들을 만나시면서 De amikor Jézus többféle emberrel, amikor találkozva, 이제 기쁘게 바라보셨을 때보다도 de többször volt az, amikor nem örömmel tekintett rájuk, 안타깝게 보셨을 때가 hanem nagyon sajnálatos szívvel tekintett rájuk. 그 이유가 하나가 뭐 있냐면 És mi volt ennek az oka? 바로 여기 이거거든. És ez nem más, mint amit most olvastunk. 자, 예수님이 지금 이 세대를 이제 보셨단 말이에요. Széterülje? 이 세대 이게 노자 31절에 노자. Ja, ugye azt mondja, hogy amikor ezt a nemzetséget, ahogyan látta, 자, 이 세대 사람들이 보면서 ahogyan ez a nemzetséget, ahogyan ezt a nemzetséget, ahogyan látta, 예수님, 야, 내가 너네들을 보니까 너무 기쁘다, 너가 너무 좋다, 이렇게 생각하신 게 아니고 Jézus nem így gondolta, amikor látva a nemzetség embereit, hogy jaj, milyen jó, 예수님이 보시면 너무 안타까워하셨어요. hanem mennyire örül, hanem azt mondta, nagyon sajnálja, nagyon fájt a szívem. 그리고 그 이유를 설명했어요. És elmondja annak az okát. 자, 그걸 비유로 설명을 해줬어요. Azt pedig példázaton keresztül mondja el. 이제 그게 32절이잖아요. Ez pedig nem más, mint a 32. versen. 자, 이 32절 비유에 뭐라고 하셨냐면 Mert itt a 32. versben ugye milyen példázatot mondott? 자, 여기 이제 장태에서 피리를 불어도 춤추지 않았고 Azt mondja, hasonlók a piacon ülő gyermekekhez, akiknek ha sípolunk néktek, nem táncolnak. 그리고 이제 애곡해도 내가 울지 않았다. És azt mondja, síralmas énekeket énekeltünk néktek, és nem sírnak. 이게 뭘 의미하는 겁니까? Ez mit jelent? 이제 마음이 흘러가지 않았다는. Ez azt jelenti, hogy nem folyik a szív. 자, 이제 기뻐서 기쁨을 이렇게 이야기를 했는데 Mert ugye annyira örült, és ugye annak az örvendezésére ugye mesélt neki, 자, 피를 불었단 말이에요. és ugye sípolt ezért. 근데 춤추지 않더라는 겁니다. De bármennyi is örömmel sípoltunk, de nem táncolt. 그러니까 이 기쁨이 흘러가지 않더라는 거예요. Vagyis ez az öröm egyszerűen nem folyik. 또 반대로 너무 안타까워가지고 Meg ugye másképpen ugye nagyon valami ugye sajnálatos dolog volt, 그 안타까움을 표현을 했는데 és ezt a síralmát ugye kifejezte, 슬퍼하지 않더라는 거예요. de nem szomorkodott. 그러니까 마음이 전혀 흐르지 않았다는 Ez azt jelenti, hogy egyáltalán nem folyik a szív. 자, 예수님이 다니시면서 사람들이 행복해하고 기뻐하는 사람들을 보기보다는 Jézus ahogyan bejárta ugye a nemzetség emberei között, és ugye nem inkább az, hogy az örömöt látta volna az embereken,
막 사람들이 너무 행복하고 감사하는 사람들을 만나신 게 아니고 Nem olyan emberekkel találkozott többnyire, akik ugye hálás arckifejezete, hálásan gondolkodtak, meg boldogok voltak. 주로 대부분 어떤 사람입니까? Többnyire milyen emberek voltak? 뭐 슬퍼하고 Akik szomorkodtak, 어려워하고 nehezelték a helyzetet, 뭐 고통스러워하고 szenvedtek. 그런 사람들 보는 거예요. Többnyire ilyen embereket látod. 여러분도 밖에 나가 보세요. Ha ti is kimentek az utcán, 사람들을 보세요. és nézzétek meg az embereket. 막 기뻐하고 감사한 사람들을 많이 봅니까? Többekkel tudunk olyanokkal találkozni, akkor mindig ilyen örömmel, ilyen boldogok. 아니요. Nem. 힘들어하고 어려운 사람들 더 많이 볼걸요. Többen látnak, aki nagyon elkeseredett arccal, elfáradt arccal. 여러분 아니면 이 수첩 같은 거 가져가지고 És ha csak ilyen füzetet visznek, 아니면 뭐 이렇게 아이패드 이런 거 들고 vagy egy 가셔가지고 ilyen iPad-et visznek magatokkal, 그날 이렇게 여러분 저는 리포터입니다. és akkor mondjátok, hogy jó napot, én egy riporter vagyok, 제가 뭘 조사를 하고 있습니다. valamit most kivizsgálok, 잠깐만 물으면 tehetek pár kérdést? 그래가지고 물어본다는 거예요. És ilyen tesz pár 그냥 kérdést. 길에서 100명 아무나 100명 Tegyük fel, hogy csak 100 embert, akit az utcán talál. 그래갖고 당신 지금 행복하십니까? Most hogy ön boldog? 그래 물어본다면 Ha így megkérdezzük. 100명 중에 예 저는 정말 행복합니다. A 100-ból az, hogy én igazán boldog vagyok. 몇 명이 이렇게 대답할까요? Vajon mennyien tudnak 100-ból ennyi válaszolni? 여러분 몇 명을 할까요? 저 정말 행복합니다. 조금의 주저하기는 망설임 없이. Tényleg semmilyen ilyen tántorodás nélkül nagyon bátran tudja mondani, hogy én boldog vagyok. 몇 명이나 그렇게 대답할까요? Vajon hányan tudják ezt így mondani? 100명 중에. 100 emberből. 한 몇 명이나 할까요? Vajon szerintetek hányan? 한 명? Akkor csak egy ember? 100명? 와, 그건 너무 좀 심한 거 아닌가? Az már egy kicsit durva, nem? 근데 가능할 것 같아요. 가능할 것 같아요. De meg lehetséges, igen. 그럼 우리가 엄청 많이 주더라도 Meg bármennyire is, ha tényleg nagyon most sokat is, ha mondunk, 한 10명, 한 20명? kb. 10-20, 그죠? ugye? 한 20명 이래 대답하면 Hogyha ha 20-an így válaszolnak, 많이 대답할 것 mondhatni, 같아요. akkor tényleg sokan is válaszoltak így. 한 10명 정도 안 될까? Mondhatni, ha most nézzük szigorúan, akkor kb. 10. 10명보다 작을지 않을까? Kevesebb. 자, 그럼 예수님 당시 때는 달랐겠습니까? Jézus idejében más lehetett? 더 많았을 거예요. Még többen 왜 lehetett. 그때는 로마 식민지였잖아요. Miért? Mert akkor ugye Róma nemzet volt. 아니, 로마 허름었던. Ja, Róma birodalom alatt volt. 그게 더 어려웠단 말이에요. És ezért ilyen sokkal nehezebb volt. 늘 로마한테 세금 갖다 바쳐야 Mindig 되고. ugye adót kellett fizetni. 그리고 막 로마의 지배를 당하고 있었단 És 말이에요. ilyen az ő uralmuk alatt voltak. 그러니까 막 자유가 막 그거 했을 거고. Ezért mind szabadságra szomjózottak. 그러니까 지금보다 훨씬 더 어려웠지 않았겠습니까? Szóval ugye mostani állapotnál is azért nehezebb lehetett. 그러니까 사람들 만나 물어봤을 때 행복하다는 사람보다 어려워하는 사람 더 많았겠죠. Ezért többen voltak, akik nehezelik a helyzetet, mint hogyha örültek volna ezért a helyzetért. 예수님 다니면 그걸 보는 거예요. És Jézus is ezt így bejárva, hogy ezt látja. 더군다나 예수님 뭐 겉만 보시는 게 아니잖아요. És ugye főleg ugye Jézus nem csak a külsejét nézi, 마음도 들여다보시잖아요. hanem ugye az ember belsejét nézi. 그러니까 마음에 남들에게 말하지 못한 아픔, 고통, 슬픔을 다 보고 계시는 거예요. Látja azt, amit ugye, ami a szív belsejében van, szomorúság, fájdalom, keserűség, ezeket, amit nem tud kimondani. 겉으로는 그냥 안 그렇지 하지만 Amit nem mond ki, vagy ugye külsőleg úgy tesz, mintha nem lenne, 다 보고 계시는 거예요. de Jézus ugye a belsejében lát. 그럼 예수님 어떻게 했습니까? Akkor Jézusnak ugye milyen lehetett? 예수님도 마음이 기쁘지 않을 거 아닙니까? Jézus sem ugye örül ezt látva. 자, 너무 안타까우실 거 Nagyon ő 아닙니까? is ugye szomorú azt ugye látva. sajnálhatta. 근데 예수님이 진짜 안타까운 건 뭐냐면 De mi az, amit igazán sajnált Jézus? 여러분이 나가서 그걸 보실 때 그 사람들 보면 막 슬퍼하잖아요. Meg ti is, amikor ezt látjátok, akkor ti is ugye azért ugye sajnáljátok, hogy valakik ennyire szomorúak. 너무 안 됐다. Hát igen, nagyon sajnálom. 근데 뭐 어떻게 나도 도울 수가 없어. De nem, én sem tudok mit tenni ezzel ellen. 내가 능력이 없으니까. Nincs képességem, hogy valamit tegyek érte. 나도 어렵지만. Mert nekem is nehéz. 당신 더 이야기 들으면 당신 더 어렵네요. De ugyan hallom a te történetedet, neked még nehezebb. 그렇지만 너무 슬퍼하지 마세요. De azért vegyen erőt magán, ne szomorkodjon.
용기를 가지죠. azért vegyen erőt magán. 뭐 이 정도밖에 다 하겠어요? Csak ennyit tud mondani, nem? 아니 뭐 좀 도와줄 수 있으면 뭐 도와준다든지. Jó, persze, anyagilag is azért kicsit ki tudjuk segíteni. 뭐 그 정도밖에 다 하겠어요? Csak ezen kívül, 뭐 뭘 더 할 수 있겠어요? még mit tudunk ezen kívül még tenni? 근데 여러분 지금 우리가 아니잖아요. De most nem mi, 여기 예수님이잖아요. nem mi van, hanem most itt Jézus van. 예수님은 우리하고 다르지 않습니까? Jézus és mi ugye nem vagyunk különbek? 예수님은 도와줄 수 있는 분이잖아. Ugye értem, hogy nem különbözik ugye tőlünk Jézus. Ugye Jézus tud segíteni. 우리는 안 됐다. 나 어떻게 했나 나는 못 도와주는데. Mi azt mondjuk, hogy jaj, de sajnálom, hát nagyon sajnálom, nem tudok, hogy én se segíteni. 우리는 그렇지만 Mi ezt tesszük. 예수님은 우리처럼 그런 마음이 아니잖아. De Jézus nem az a Jézus, aki ugyanígy mondja, mint mi. 예수님도 너 참 안 됐다. Jézus is azt mondaná, hogy jaj, hát sajnálom én is. 못 자겠나 나도. Hát most én is mit tegyek? 너무 실망하지 마라. De azért ne essél kétségbe. 예수님도 그렇게 했냐는 거예요. Jézus is ezt tenné? 아니라는 겁니다. Nem. 예수님은 다니면서 봅니다. Jézus is bejár, vagy látja dolgokat. 예수님은 어떤 마음으로 보셨겠어요? Akkor Jézus milyen szívvel nézhetett? 너 정말 너는 너무 슬픔 속에 젖어 있구나. Tekinthetett. Ugye igazán te nagyon a szomorúságban vagy most benne. 너 너무 지금 절망 속에 있구나. Most ebbe a kétségbeesésbe vagy benne. 너는 너무 고통 속에 있구나. Látom, most nagy fájdalomban vagy benne. 그걸 보시면서 예수님은 어떤 마음이겠어요? Erre tekintve Jézusnak milyen szíve lehetett? 네가 내 마음하고 연결만 될 수 있다. Ha te szíved az én szívemben, hogyha csak kapcsolódni tudna. 그냥 네가 네 마음 속에 있지 말고 Ne te ebbe a szívedbe légy, 네 마음에 내 마음을 받아들일 수만 있다면 hanem a te szívedbe, az én szívemet, ha csak be tudod fogadni, 네가 거기서 벗어날 수 있다. akkor te abból meg tudsz szabadulni. 네 마음에 소망이 없구나. A te szívedben látom, nincsen remény. 네 마음에 기쁨이 없구나. A te szívedben látom, most nincsen öröm. 네 마음에 행복이 없구나. A te szívedben most nincsen 네 boldogság. 마음에 평안이 없구나. Nincsen nyugalom. 그냥 두려움만 있고 Hanem csak félelem, 걱정만 있고 aggodalmasság, 슬픔만 있구나. és csak szomorúság. 근데 네 마음이 내 마음하고 연결만 될 수 있다. De ha te szíved, ha az én szívemmel csak kapcsolódni tudna, 내 마음 네 속에 흘러 들어가기만 és ha az én szívem csak a te szívedbe be tudna folyni, 너가 거기서 벗어날 수 있어. akkor te abból meg tudnál szabadulni. 그거는 예수님 빛이잖아요. Mert Jézus maga a világosság. 예수님 나는 세상의 빛이다 했거든. Ugye? Mert Jézus azt mondta, én vagyok a világ világossága. 왜 그렇게 표현합니까? Miért így fejezi ki? 예수님이 다녀보니까 Mert ahogyan bejárta Jézus a világot, 사람들 마음이 다 어둡다는 거예요. az emberek szíve mind nagyon sötét volt. 저 사람은 이런 것 때문에 어둡고 Ez az ember ilyen miatt, emiatt ugye szomorú, 저 사람은 이것 때문에 어둡고 az az ember pedig amiatt szomorú, 그러니까 sötét. 밝은 마음을 보는 것보다도 Szóval nem az, hogy világosság szívet látna inkább 어두운 többnyire, 마음을 볼 수 있는 hanem 거예요. inkább többnyire sötét szívet lát. 대부분의 마음이 어두워. És többnyire az emberek szíve sötét. 예수님이 다니면서 그걸 보는 거예요. Jézus bejárva ugye ezeket látta. 사람들 마음이 다 어둡구나. Ja, az emberek szíve többnyire sötét. 그러니까 어떤 마음이 듭니까? Ezért milyen szíve támad? 야, 내 마음을 받아들이면 Ha csak az én szívemet befogadná, 난 빛인데 mert én világosság vagyok. 내 마음을 받아들이면 내 마음이 저 마음에 있는 어둠을 몰아내 줄 És ha az 건데 én szívemet befogadja, akkor az a szív fogja elűzni azt a sötétséget. 근데 사람들이 예수님의 마음을 받아들이지 않더라. De az emberek egyszerűen nem fogadják be azt a Jézus szívét. 자, 저 사람 막 두려워하고 있어요. Az az ember most ugye így fél. 그럼 예수님이 이야기하는 거예요. És Jézus mondja, 야, 두려워하지 마라. ne félj. 근데 그 마음을 받아들이면 되는데 És csak ezt a szívet be kellene, hogy fogadja csak. 그건 안 받아들이는 De 거예요. ezt nem tudja csak befogadni. 그러면 어떻게 합니까? És azok után mit tesz? 헛소리하지 마, 저리 가! Jaj, de hogy ne is mondjon ilyet, 헛소리하지 마, 꺼져! hanem menjen el. 안 받아들이는 거예요. Ezt nem fogadja be. 자, 막 걱정 근심하고 있는 사람한테 Most annak, aki ugye aggodalmaskodik, gondban van. 야, 너 염려하지 마라. Ne aggódj. 근데 그 사람이 그걸 안 받아들이더라는 겁니다. De az az ember össze nem fogadja be ezt Jézus szavát. 그래서 지금 예수님이 지금 이 세대를 보고 지금 이렇게 이야기하시는 거예요. És ezért most erre a nemzetségre tekintve Jézus szólja, 야, 내가 기쁨을 이야기하면 hogyha én sípolok örömömben, 제가 내 마음을 받아들일 수만 있다면 és ugye az az ember csak ha ezt a szívet be tudná fogadni, 춤을 출 텐데. akkor ő táncolna örömében. 근데 그걸 하지 않는다. De ezt nem
Ja, ezt nem teszi. 예수님은 그들이 당하고 있는 어려운 형편이나 문제로 보이는 게 아니고 Szóval Jézus nem azt tartja most problémának, amit ők is abban a problémában vannak, és amit ők tartanak problémának, 야, 저 사람이 내 마음을 받아들일 수만 있다면 hanem ha csak az az ember, ha az én szívemet be tudná fogadni, 내 마음에 있는 행복이 저 사람에 있는 불행을 몰아내 줄 텐데 akkor az én boldogságom annak az embernek azt a sötétséget, hogy el tudná űzni. 받아들이지 않는 것 De 때문에 egyszerűen csak amiatt, hogy nem fogadja be, 안타까워하다라는 거예요. nagyon sajnálja. 자, 그러면서 이 앞에 두 가지 사건을 이야기해요. És ugye előtte két esetet mutat be. 첫 번째는 이제 예수님이 한 백부장의 하인을 고쳐줘요. Az egyik eset, amikor egy századosnak az emberét meggyógyítja, 그게 7장 1절부터 10절까지 나오잖아요. ez a 7. fejezet első versétől a 10. 자, versig. 이게 이제 예수님이 한 백부장의 하인을 고쳐주는 Ez 이야기예요. az egy századosnak a szolgáját meggyógyítja. 두 번째는 A második eset, 예수님이 이제 11절부터 17절까지 나오는데 a második pedig 11-től 17. fejezetig 여기 보면 versig. 예수님이 한 과부의 아들을 독자를 이제 살려주는 이야기가 나와요. Az ugye egy özvegyasszonynak a fiát megmenti. 이 과부의 아들은 독자였습니다. És ez az özvegynek ugye csak ez az egyetlen egy fia volt. 이제 이 과부에게 여러 아들이 있었던 게 아니고 Nem több fia volt, 한 명밖에 없었어요. hanem csak ez az egyetlen egy fia volt. 근데 그 아들이 죽었어요. És az az egy fia meghalt. 자, 이제 그 아들을 살려주는 이야기가 두 번째 사건이에요. És a második eset, amikor ezt a fiát ugye megmenti Jézus. 자, 여기서 한번 생각을 해보십시오. Csak gondoljunk bele, 자, 여기 첫 번째 백부장이 한 하인이 있습니다. itt van egy századosnak egy szolgája. 자, 이 백부장은 좀 특별한 사람인 것 같아요. És ez a százados úgy látom, hogy nagyon különleges ember volt. 왜냐면 자기 아들이 아니고 Mert nem az ő fiáról volt szó, 하인이었어요. hanem az ő szolgája. 이 백부장한테 아들이 있었는지 없었는지 잘 Nem 모르겠어요. tudja, hogy neki volt-e fia vagy sem, 왜냐면 기록이 안 돼 있으니까. mert nincsen leírva. 근데 이 백부장이 지금 자기에게 뭐 여러 명의 하인이 있을 텐데 És biztos, hogy nagyon sok szolgája lehetett ennek a századosnak, 근데 그 한 명의 하인이 이제 병이 들었는데 de és az egyik szolgája ugye megbetegedett. 근데 이 하인을 이 백부장이 진짜 사랑했던 것 같아요. De úgy lehet látni, hogy a százados ezt a szolgát nagyon-nagyon szerette. 그래서 이제 이 하인을 고쳐주려고 했단 말이에요. És meg akarta gyógyítani. 근데 여기 보니까 이 하인을 고쳐주고 싶었는데 못 고쳐준 거예요. De megszerette, de nem tudta. 아마 이 gyógyítani. 하인이 엄청 큰 이제 아주 이제 큰 병에 걸린 것 같아요. Biztos, hogy valami most nagyon nagy betegségben szenvedhetett ez a szolgája. 백부장이니까 Mivel százados, 이제 뭐 권력도 있고 돈도 있을 거 van 아니에요. hatalma, van pénze, ugye? 그러니까 좋은 의사들을 썼겠죠. Biztos, hogy jó orvosokat hívhatott. 근데 못 고쳤다는 거예요. De nem tudta mégsem meggyógyítatni. 그래서 아주 실망 가운데 있었고 슬픈 가운데 있었을 거란 És 말이에요. ezért nagyon ugye elkeseredhetett, meg kétségbe eshetett. 근데 어느 날 예수님에 대한 소문을 들었다는 De 거예요. egy nap hallott Jézusról. 자, 그래서 이 백부장의 마음에 야, 저 예수님이란 저분만 이렇게 모실 수만 있다면 És gondolta, hogy ha csak a Jézus valahogy el tudná ide hívni, 그래서 저분이 만약에 내 하인을 고쳐주기만 원한다면 és ugye tényleg csak ha ő akarná meggyógyítani ezt az 야, embert, 내 하인이 나을 수도 있겠구나. akkor lehet, hogy az én szolgám meggyógyulhat. 그런 희망이 하나 생겼다. Ilyen reménye támad. 그래서 예수님을 초청하고 싶었다. És ezért szerettem volna Jézus meghívni, 자, 여기서 우리가 그걸 볼 수 있잖아요. és ezt ugye itt láthatjuk ebben. 자, 그래서 지금 이 백부장이 예수님을 초청하는 이야기가 이제 여기 나오고 있다. És itt szerepel, hogy a százados meghívja Jézust magához. 자, 제가 오늘 뭐 이 이야기는 다 하지 않겠습니다. Most ezt a dolgot nem tudom most az egészet 근데 elmondani, 이제 중요한 건 뭐냐면, de mi itt a fontos? 자, 이 백부장은 사랑하는 하인이 있는데 그 하인을 도와줄 수 없었어요. Ez a századosnak volt egy szerető szolgája, akinek nem tudott segíteni. 자, 그래서 그 하인을 볼 때마다 너무너무 마음이 아팠습니다. És mindig, amikor erre a szolgára tekintve, nagyon szomorú volt a szíve. 자, 근데 Fájt a szíve. 이 백부장이 이제 예수님에 대한 소문을 들었고, De ez a százados hallott Jézusról, 뭘 알았습니까? és mit tudott? 아, Meg. 이 하인을 나는 도와줄 수 없지만, Hogy ezen a szolgán én nem tudok segíteni, 예수님을 내가 모실 수 있으면, de hogyha Jézus tudom ide elhívni, 아, 예수님은 내 사랑하는 하인을 도와줄 수 있겠구나. akkor ez a Jézus az én szerető szolgámon tud segíteni. 자, 근데 이제 문제는 뭐예요? De mi volt itt a gond? 자, 이 예수님을 내가 이제 초청을 해야 되는데, Meg kellene hívni Jézust, 예수님 올지 안 올지는 모르는 de 거예요. nem tudni, hogy most tud-e eljönni, vagy sem. 자, 여러분들도, 자,
이럴 경우가 있지 않습니까? Ugye önöknél is nincs ilyen eset? 야, 내가 뭘 이렇게 하고 싶은데 Hogy valamit én tényleg valamit nagyon szeretnék. 이 일이 될지 안 될지. De nem tudom, hogy ez most jó, fog-e sikerülni, vagy sem. 자, 그게 잘 몰라서 És nem vagyok biztos ebben, 고민할 때가 있잖아요. ezért így gondolkodok. 자, 내가 누구를 초대하고 싶은데 Szeretnék valakit meghívni. 근데 그 사람이 내 초대에 응할지 안 응할지. De hogy el fogja fogadni a meghívásomat, vagy 자, sem. 그게 이제 확실하지 않기 때문에 És mivel ez nem biztos, 이제 고민이 될 때가 있잖아요. ezért ugye nagyon töprengek. 근데 이제 여기 이 백부장 같은 경우에는 De ennél a századosnál 엄청 중요했거든요. ez nagyon fontos volt ez a 왜냐하면 dolog. 이 백부장한테 이제 이 사랑하는 하인을 살릴 수 있는 다른 길이 없어요. Mert más útja nem volt, hogy ezt a szolgált valahogy megmentse. 왜냐면 이미 자기가 할 수 있는 건 다 했을 거란 말이에요. Mert már amit tőle telhetett, mindent megpróbálhatott. 근데 할 수가 없었다는 겁니다. De nem tudta elérni. 근데 어느 날 예수님에 대한 이야기를 듣죠. De egy nap hallott Jézusról. 야, 나는 방법이 없는데 Igen, nekem nincsen valamilyen megoldásom. 내가 좋다는 의사들을 다 초청했는데 Minden olyan jó orvos, akit tudtam, elpróbáltam hívni. 좋다는 약도 다 써봤는데 És mindent ki is használtam, jó gyógyszereket. 근데 안 됐는데 De nem lehetett. 야, 내가 저 예수님에 대한 소문을 들으니까 De ugye most a Jézusról ahogyan hallom, 야, 저 예수님이라면 ha az a Jézusról van szó, 할 수도 고쳐줄 수도 있겠구나. akkor meg lehetséges, hogy meg tudja gyógyítani. 자, 이 백부장이 이제 이런 마지막 희망을 가지고 예수님을 초대했을 거예요. Századosnak ilyen utolsó reménnyel hívhatta el Jézust. 자, 그래서 이제 예수님을 초대했는데 És Jézust elhívta, 자, 이 백부장이 예수님을 어떤 마음으로 초대했는지를 이 성경은 소개를 해주고 있어요. de itt leírja, hogy százados milyen szívvel hívta meg 근데 Jézust. 그걸 이제 정확하게 성경이 소개해주고 있어요. Ez pontosan itt megmutatja, leírja. 자, 여기 뭐라고 이야기했습니까? Mert itt mit írt le? Nézzük meg. 자, 6절부터 보겠습니다. 6. verstől nézzük meg. Jézus tehát elméne velük, mikor azonban már nem messze volt a háztól, eléje küldi a százados néhány jó barátját, izenven néki. Uram, ne fárazd magad, mert nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj. 자, 8절. Mert 8. 7절. 7-8, amiért is magamat sem tartottam érdemesnek arra, hogy hozzád menjek, hanem csak szóval mond, és meggyógyul az én szolgám. Mert én is hatalom alávetett ember vagyok, és vitézek vannak alattam, és ha az egyiknek azt mondom, hogy eredj el, elmegy, vagy a másiknak jövel, eljön, és ha szolgámnak szólok, tedd azt teszi. 자, 여기 여러분 이제 요 사건을 딱 보면 뭘 알 수 있냐면 Szóval, ha ezt az esetet megnézzük, akkor mit tudhatunk meg? 자, 이 백부장의 하인이 있습니다. Itt van ugye a századosnak a szolgája, 병으로 죽어가고 있습니다. és most haldoklik a betegség miatt. 근데 백부장이 이 하인을 사랑하기 때문에 살려주고 싶은데 De mivel szereti ezt a szolgát, és ezért szeretné életben tartani, 도와줄 수가 없다는 거예요. de nem tud egyszerűen segíteni. 자, 그런데 어느 날 예수님에 대한 이야기를 De 들어요. egy nap hallott Jézusról. 자, 야, 나는 이 하인을 도와줄 수 없지만 Én ezen a szolgán nem tudok segíteni, 이제 살려줄 수 없지만 és nem tudom megmenteni őt. 예수님은 가능하겠구나. De Jézus meg tudja menteni. 그 마음이 들었습니다. Ez a szíve támad. 자, 그래서 예수님 앞에 도움을 구했습니다. És ezért Jézustól segítséget kér. 자, 근데 진짜 예수님에게는 이 하인을 살려줄 능력이 있었습니다. De igazán Jézusnak volt olyan hatalma, hogy ezt a beteget meg tudja gyógyítani. 그리고 진짜 예수님이 그 집에 그 하인을 살려주는 이야기가 나옵니다. És itt írja is, hogy hogyan menti meg ezt a szolgát Jézus. 자, 다시 말하면 예수님 안에 있는 능력이 Még egyszer mondva, Jézusban lévő az a hatalom erő, 이 하인에게 흘러 들어갔다는 겁니다. annak a szolgának a szívébe bejutott. 자, 근데 여기 성경에서 뭘 정확하게 보여주고 있냐면 De itt mit mutat meg a Bibliában pontosan? 자, 어떻게 예수님 안에 있는 능력이 이 하인에게 흘러 들어갈 수 있었는지 Hogy hogyan tudott eljutni Jézusban lévő az az ereje a szolgának a szívébe. 그걸 정확하게 보여주고 Itt 있다. pontosan megmutatja, hogy ez hogyan volt lehetséges. 자, 어떻게 가능했죠? Hogyan volt lehetséges, hogy a Jézusnak az ereje bejutott a szolgának a szívébe. 자, 그걸 백부장이 이야기를 해주고 있잖아요. És ezt a százados pedig elmondja. 자, 백부장이 뭐라고 이야기합니까? Mert a százados mit mondott? 제가 예수님을 초청했지만 Jézusom, igen, én meghívtalak, 근데 당신이 우리 집에 오는 걸 내가 감당할 수가 없습니다. de nem tudom azt elbírni, elfogadni, hogy te az én hazámba jöjj. 직접 안 오셔도 됩니다. Nem kell, hogy személyesen elgyere az én hazámba, 말씀만 해주십시오. hanem csak szóljál. 자, 백부장이 이렇게 표현을 했습니다. Így a százados így fejezte ki. 다시 말하면 Még egyszer mondván, 자, 여기 예수님이 계시고 ha itt van Jézus, 자, 여기
하인이 있습니다. Itt van a szolga. 그리고 백부장 옆에 있습니다. És ott van mellette a százados. 자, 이 백부장이 예수님을 초대할 때 어떤 마음으로 초대했냐면 Százados, hogy a Jézus meghívta, milyen szívvel hívta meg? 나에게 이런 문제와 어려움이 있어서 당신을 초대하는데 Nekem most ilyen problémám van, és emiatt meghívlak téged, 당신은 이 문제보다 훨씬 더 큽니다. de te ennél a problémánál sokkal nagyobb vagy. 자, 내가 지금 당신의 도움이 필요해서 당신한테 도움을 구하는데 Nekem most szükségem van rád, és ezért segítséget kérek tőled, 당신은 나보다 훨씬 큽니다. de te, én nálam sokkal nagyobb vagy. 그러니까 말씀만 해주십시오. Ezért csak szólj. 자, 이제 백부장이 이렇게 이야기했어요. Százados így szólt. 여러분, 우리가 뭐 이 세상에서도 흔히 볼 수 있는 이야기지만 Ugye e világban is nagyon gyakran láthatjuk, 여러분 보통 물이나 공기는 어디서 어디로 흘러갑니까? általában a víz vagy a levegő honnan, hova áramlik? Hova folyik? 자, 물이 위에서 밑으로 흘러내려가죠. Ugye a víz ilyen föntről lefelé folyik. 여러분 이제 보통 비가 오면은 그 빗물이 흘러서 바다로 흘러 들어가는데 Ahogyan az esik az eső, és ahogyan ugye folyik be, és a tengerbe folyik be. 왜 바다로 이렇게 흘러가는 줄 압니까? Tudják, hogy miért a tengerbe folyik be? 바다가 가장 낮은 위치에 있기 때문에 물이 바다로 흘러 내려가는 거예요. Mert ugye a tenger van ugye a legalsó ponton, és ezért a víz oda folyik be. 그리고 거기에 물이 모인다는 거예요. És oda gyűlik össze a víz. 여러분 물은 위에서 아래로 흘러 들어가게 돼 있고 A víz az mindig föntről lefelé folyik, 공기도 마찬가지예요. a levegő is ugyanígy. 자, 하나님이 눈에 보이지 않는 것을 눈에 보이는 것 중에서 나타내 보여주셨다고 Isten ugye a szemmel nem látható dolgokat, szemmel látható dolgokon keresztül fejezte ki. 이제 우리 마음도 흘러가는 게 마찬가지라고. A mi szívünknek a folyása is ugyanígy 자, van. 제가 서두에 예수님이 이 세대 사람들을 봤을 때 Az elején, ahogy mondtam, hogy ahogy a Jézus rátekintett a nemzetség embereire, 자, 예수님이 그들을 볼 때 안타까운 게 뭐가 안타까웠냐면 és mi az, amit nagyon sajnált? 그들이 어려움이 있고 문제가 있는 게 안타까운 게 Nem 아니에요. azt sajnált, hogy jaj, ennek az embernek ilyen nehézsége, problémája van. 이제 그들에게 있는 어려움이나 문제가 있는 게 물론 이제 안 됐죠. Persze, nagyon rossz, hogy neki van ilyen problémája. 근데 예수님이 진짜 안타까워하신 거는 De amit igazán sajnált Jézus, 야, 네에게 있는 그 어려움이나 문제, 그 슬픔, 그 고통이 hogy az a fájdalom, az a szenvedés, az a nehézség, 그게 내 마음이 흘러 들어가면 다 문제가 안 되는데 ha az én szívem oda folyna, akkor az semmit nem jelentene. 내가 정말 마음이 아픈 건 Amiért nagyon fáj a szívem, 내 마음이 너네 속에 흘러 들어가지 않는 az, hogy 게 az 너무 én 가슴 szívem 아프다. nem folyik a ti szívetekbe, ezért nagyon fáj a szívem. 내 마음만 흘러 들어가면 되는데 Mert csak annyi lenne, hogy csak az én szívemnek kellene befolyni a te 자, szívedbe. 예수님이 그런 마음을 가지고 다니셨어요. És ugye ilyen szívvel járt be, 근데 이제 백부장을 만난 거예요. de így találkozott a századossal. 근데 백부장이 뭐라고 De 이야기하냐면 százados mit mond? 예수님 당신은 나보다 훨씬 위에 있습니다. Jézusom, te nálam sokkal fentebb vagy. 예수님 당신은 이 문제보다 훨씬 위에 있습니다. Ennél a problémánál is sokkal fentebb vagy. 이 문제보다 당신의 말이 훨씬 큽니다. Ennél a problémánál a te beszéded sokkal nagyobb. 그러니까 이 문제를 향해서 말씀만 하십시오. Ezért csak erről a problémáról csak szólj. 자, 내 사랑하는 하인을 향해서 말씀만 하십시오. Az én szerető szolgám iránt csak szólj. 그러면 당신의 말이 흘러 들어갈 테니까. Akkor a te beszéded úgy fog befolyni hozzá. 그러면 이거는 해결이 될 겁니다. Akkor ez meg fog oldódni. 자, 이렇게 표현을 했다는 거예요. Így fejezte ki. 자, 그게 이제 백부장의 마음의 위치였다는 Ez 거예요. volt a századosnak ugye a szív állapota. 예수님이 그 이야기를 들으시고는 És ugye Jézus ezt hallotta, 여기 보면 이제 이렇게 이야기하시나요? így fejezi ki itt Jézus, 자, 9절에 9. versben. Jézus pedig ezeket halván elcsodálkozik ő rajta, és hátrafordulván mondta az ő következő sokaságnak, mondom néktek, ilyen hitet Izraelben sem találtam. 자, 예수님이 뭐라냐면 이 이야기를 들으시고는 이제 너무 놀라워하셨다는 Azt 거예요. mondja, Jézus pedig ezeket halván elcsodálkozik ő rajta. 그러면서 뭐라고 했습니까? Aztán mit mondod? 야, 내가 이 이스라엘 쭉 다녔는데 Én itt az Izraeltje bejártam, 근데 내가 이런 마음을 만나본 적이 없다. de még ilyen hitet Izraelben sem találtam. 내가 Ilyen hitet. 이런 마음을 만나본 적이 없다. Ilyen szívvel még nem találkoztam. 자, 여기 이제 믿음이라고 표현했는데 Itt azt mondja, hogy hit, 믿음은 이제 들음에서 난다고 그랬어요. de a hit az ugye hallásból jön. 다시 표현하면 Még egyszer mondván, 받아들이는 거란 말이에요. az, hogy befogadásból jön. 말씀을 듣는다는 거는 Az, hogy az igét 그 hallgatja, 말씀은 예수님의 마음이기 때문에 mivel az az ige Jézus, az Istennek a szíve, 자, 말씀을 듣는다는 건 az, hogy azt az igét hallgatja, 자,
하나님의 마음을 받아들이는 걸 말합니다. az azt jelenti, hogy Isten szívét fogadja. 근데 그게 믿음인 거예요. Ez pedig a hit. 자, 근데 이 백부장은 예수님의 마음을 받아들일 수 있는 마음의 위치를 가지고 있었다는 거예요. De ez a századosnak olyan szívállapota volt, hogy ezt az Isten igéjét, ezt az Isten igét be tudja fogadni. 그러니까 예수님이 그게 너무 신기했다는 거죠. És a Jézus ezen nagyon csodálkozott. 네, 예수님은 예수님의 마음을 나눠주고 싶어서 쭉 다니셨는데 Mert ilyen körbejárta Izraelben, hogy Jézus szívét megossza, 사람들이 예수님의 마음을 잘 받아들이지 않더라. de egyszerűen az emberek nem tudják befogadni 야, Jézus 너는 szívét. 슬픔을 가지고 있는데 Neked az a szomorúság ott van. 너에게는 어려움이 있는데 Neked ott van az a nehézség. 너에게 문제가 있는데 Neked ott van a problémád. 너의 고통이 있는데 A szenvedés. 네가 내 마음을 받아들이기만 하면 거기서 벗어날 És 수가 hogyha te csak 있는데 az én szívemet befogadnád, akkor abból meg tudnál szabadulni. 왜 너는 내 마음을 안 받아들여? De vajon te miért nem fogadod be az én szívemet? 왜 너는 내 마음을 안 받아들이고 네 마음만 고집하냐? Miért nem fogadod be az én szívemet, hanem makacsolod a te saját szívedet? 자, 예수님의 마음이 흘러 들어가면 되는데 Mert csak a Jézus szívének kell, hogy befolyjon, 예수님의 마음이 흘러 들어가지 않더라는 거예요. de ez nem folyik be Jézus szíve. 왜냐면 자기 마음을 더 크게 여기기 때문에 Miért? Mert az ő saját szívét sokkal nagyobbnak tartja. 자기 형편을 더 크게 여기기 Az ő 때문에 helyzetét sokkal nagyobbnak tartja. 예수님의 마음이 흘러 들어가지가 않더라는 Ezzel 거예요. nem tud befolyni Jézus szíve. 그러다 어느 날 이 백부장을 만났는데 Hanem egy nap ezzel a századossal találkozott, 근데 이 백부장이 뭐라고 이야기하냐면 és ez a százados egy nap mit mond? 예수님 저 집에 들어오는 걸 저는 감당할 수가 없습니다. Jézusom, nem tudom elbírni, hogy az én hajlékomba jöjj. 이게 말씀만 하십시오. Nem vagyok méltó arra, csak szólj. 말씀만 하면 됩니다. Csak annyi elég, hogyha szólsz. 당신이 나보다 훨씬 큽니다. Mert te nálam sokkal nagyobb vagy. 당신이 이 문제보다 훨씬 큽니다. Ennél a problémánál te sokkal nagyobb vagy. 내 하인의 병보다 당신의 말이 훨씬 큽니다. Az én szolgám betegségénél a te beszéded sokkal nagyobb. 그러니까 말씀만 하십시오. Ezért neked csak szólnod kell. 이제 그거는 받아들일 수 있는 마음이잖아요. Szóval ez egy olyan szív, aki be tudja fogadni. 예수님 이게 너무 신기했다는 거예요. Jézus pedig ezen nagyon-nagyon csodálkozott, ezen a 너무 szíven. 기뻤다는 És 거죠. nagyon-nagyon örült. 자, 이 이야기를 이 사건을 이야기를 해줍니다. És most ezt az esetet mondja. 그리고 두 번째가 뭡니까? Mi a második? 자, 여기 과부가 있습니다. Itt van egy özvegyasszony. 자, 과부가 있고 이 과부한테 아들이 독자가 하나 있어요. Itt van az özvegy, és egyetlen egy fia van neki. 자, 여러분 생각을 해보세요. Gondoljunk bele, 자, 이 여자는 과부예요. ő egy özvegy. 그러니까 자식을 이제 더 낳을 수가 없다는 거예요. Ezzel már nem is tud több gyermeket szülni. 근데 지금 이 여자한테는 자식이 하나밖에 없어요. És ennek is csak egyetlen egy fia volt. 그러니까 이 여자는 둘째, 셋째를 기대할 수가 없다는 거예요. Ezzel nem is tud reménykedni a második fiú, harmadik gyermekben. 아, 하나밖에 없어요. Csak egy gyermeke van. 근데 그 아들이 죽었다는 거예요. De az az egyetlen egy gyermeke meghalt. 여러분, 자녀가 많아도 그 많은 자녀 중에 하나가 죽어도 그거는 엄마에게 엄청난 아픔을 Még 갖다 akkor is, 주는 hogyha ha sok gyermeke van, de egy gyermek, ha meg is hal, az is egy nagy fájdalom az anyjának. 근데 하나밖에 없는 아들이. De csak egyetlen egy gyermeke 더구나 van. 자기 가문데. Főleg ő még egy özvegy. 그러니까 이 아들은 아들이자 남편과 같은 존재. Szóval ez a fia olyan, hogy egyben fia, meg egyben a férje is. 근데 그 아들이 죽었어요. De az a mindenne meghalt. 여러분 지금 여기 보면 이 가부 주변에 많은 사람이 위로하러 왔다 그랬어요. És azt mondja, hogy az özvegyasszony körül ugye sokan jöttek, hogy vigasztalják. 자, 여기 보면 이제 그 성에 많은 사람도 그와 함께 12절에 보면 그 성에 많은 사람도 그와 함께 나왔다고 했거든. Itt azt mondja, hogy és városból nagy sokaság vala ő vele. 자, 많은 사람들이 위로하러 왔죠. Sokan jöttek, hogy megvigasztalják. 자, 이야기를 했을 겁니다. És biztos, hogy mondhatták. 위로가 되겠습니까? Vajon lehet vigasztal neki? 여러분 이게 위로가 되겠어요? Ez lehet neki vajon vigasz? 뭐 사람들이 아유 그래 너무 진짜 너무 안 됐는데. Persze mondják, hogy jaj, nagyon sajnálom. 그래도 당신 네가 정신을 차려야지. De tényleg térj észhez. 자, 이렇게 뭐 위로를 하겠죠. És tényleg ilyen vigaszokat próbálnak mondani. 우리가 상상할 수 있잖아요. El tudjuk képzelni, milyen vigaszokat mondhattak. 자, 근데 이게 위로가 되겠습니까? De vajon lehet ez igazán vigasz számára? 자, 이 가부의 마음에 있는 아픔을, Ezt a fájdalmat, ami most az özvegyasszony szívében van. 이 슬픔을, Ezt a szomorúságot. 이 절망을 Ezt a kétségbeesést. 몰아낼 수 있겠냐고요. Vajon ki tudja űzni ezekkel? 누가 그 이자의 마음에서 그걸 몰아내 줄 수 Ki 있겠어요? tudná az özvegyasszony szívéből ezeket elűzni? 누가 위로해 줄 수 있겠어요? Ki tudja igazán vigasztalni őt? 아무도 못할 거 Senki 아닙니까? nem tudja ezt.
자, 이제 그 여자를 소개하고 있습니다. És ezt az asszonyt mutatja be. 여러분, 여러분은 지금 여러분한테도 뭐 어려움이 있고 뭐 걱정이 있고 문제가 있을 수 있는데 Önöknek is lehet most aggodalom, szomorúság, baj. 여러분은 어때요? Önöknél ez hogy van? 여러분한테 지금 이 여자가 당하고 있는 이 어려움만큼 이런 어려움이 있습니까? Vannak önöknek is ilyen nehézségük, mint most az özvegyasszonynak? 이런 아픔이 있습니까? Ennyire nagy fájdalom? 자, 여기 보면 예수님이 이제 이 한 가부를 이제 이야기를 하고 있잖아요. Most itt Jézus az özvegy mutatja be, 근데 이 여자의 이 절망이나 이 불행을 어느 누구도 멈춰줄 수가 és 없었는데 ezt a boldogtalanságot, ezt a szomorúságot senki se tudta ezt megállítani neki. 근데 지금 여기 예수님이 이제 그 여자를 보셨습니다. De most Jézus ránézett erre az asszonyra. 자, 여기 보면은 És ha itt nézzük tovább, 자, 여기 13절, 14절을 보겠습니다. 13-14. verset nézzük meg. És látván őt az Úr, megkönyörül-e rajta, és mondanéki, ne sír. És oda menvén illeti a koporsót, a vivők pedig megállának, és mondta, ifjú, néked mondom, kelj föl. 자, 여기 보면은 예수님이 이 여자한테 뭐라고 이야기했냐면 Itt most Jézus mit mondott az asszonynak? 자, 울지 말라 그러잖아요. Azt mondja, ne sírj. 여러분, 여기 많은 사람들이 위로를 하러 왔는데 Nagyon sokan jöttek vigasztalni. 누가 이 여자한테 울지 말라고 하겠습니까? Ki tudná mondani azt annak az asszonynak, hogy ne sírjon? 누가 울지 말라고 그래요? Ki tudna ilyen helyen azt mondani, hogy ne sírj? 여러분 같으면 이 여자한테 울지 말라고 할 수 있겠어요? Ti ezt tudnátok mondani ennek az asszonynak, hogy ne sírjon? 할 수가 없죠. Nem tudunk. 지금 이 여자가 어떻게 안 울 수 있어요? Hogyan ne tudna most ne sírni? 그러니까 아무도 감히 이 여자한테 울지 말라고는 못할 거예요. Ezért nem tudja bárki csak úgy eszi mondani neki, hogy ne sírjon. 그냥 같이 울어주든지 Vagy együtt sír vele, 아니면 그냥 좀 용기를 내라고. vagy mondja, jaj, tényleg vegyél erőt magadon. 자, 그 정도의 위로를 할 수 있죠. Csak ilyen vígaszt tud mondani. 누가 울지 말라고 이야기해요. Ki tudna azt mondani, hogy ne sírjál? 근데 여기 보면 예수님이 이 여자에게 제일 처음 했던 말이 뭐냐면 De mi volt Jézusnak az első szavait? 울지 말라 이렇게. Azt mondja, ne sírj. 그리고는 그 가는 걸음을 멈추어줬습니다. És ugye megállította azt a lépését, 저는 제가 이제 이거를 읽는데 너무너무 감사한 마음이 들었어요. és amikor én ezt olvasom, nagyon hálás szívem volt. 이 여자에게 누가 이런 말을 할 수 있을까? Ki tudna ezt mondani ennek az asszonynak? Ilyen? 누가 이 여자가 지금 그 슬픔으로 걸어가고 있는데 Mert ez az asszony most a szomorúságban bandukol, 그 절망으로 걸어가고 있는데 a kétségbeesésben jár, 이 슬픔을 이 절망을 멈추게 만들 수 és 있을까? ki tudja azt a lépéseit megállítani, hogy ebben járjon. 아무도 없다는 거예요. Senki nincs, aki ezt meg tudná állítani. 이 여자를 보면서 안 되게 참 안 됐다 너무 불쌍하다 이렇게 보는 사람은 많았어요. Nagyon sokan voltak, akik erre az asszonyra tekintve mondtak, hogy jaj, mennyire sajnálják, mennyire rossz. 예수님만 이 여자를 보고 불쌍히 여겼던 게 아니고 Nem csak a Jézus sajnálkozott ezen az 이 asszonyon, 여자 주변에 많은 사람이 있었는데 körülötte nagyon sokan voltak. 거기는 거의 모든 사람이 이 여자를 불쌍히 봤다는 És 겁니다. majdnem mindenki ugyanazzal a szemmel tekintettek, hogy sajnálták. 하지만 어느 누구도 울지 말라고 말할 수는 없었고 De közülük senki sem volt az, aki azt tudta volna mondani, hogy ne sírj. 그 슬픔으로 절망으로 가고 있는 그 발걸음을 멈추게 해줄 수는 És 없다. senki nem tudta azt a lépését megállítani, aki az éppen a szomorúságban és a kétségbeesésben jár. 근데 여기 보면은 이 13절에 누가 이제 그걸 보셨냐면 De 13. versben ki látta ezt 자, 이거 most meg? 보면은 주께서 가부를 보시고 Azt mondja, és látván őt az Úr. 자, 주님이 그 가부를 보셨어요. Az Úr most azt az asszonyra rátekintett, rálátott. 전 이게 너무 감사하고 좋은 거예요. És nekem ez annyira jó volt, és annyira hálás voltam ezért. 정말 그 주변에 많은 사람들이 그곳에 와서 그 가부를 봤는데 Pedig milyen sokan jöttek köré hozzá, és sokan látták őt. 그리고 마음 아파하고 És együtt szomorkodtak. 같이 울기도 하고 Együtt sírtak vele. 그리고 뭐 위로도 하기도 하고 És vigasztalhatták. 그렇게 다 했지만 Mindent csinálhattak. 근데 누가 그 가부에게 울지 말라고 할 수 있냐? De ki tudná neki azt mondani, hogy ne sírjon? 누가 그 가부의 그 절망으로 가는 발걸음 멈추게 만들 Ki tudná megállítani azt a szomorúságban lépkedő lábait? 근데 여기 누가 하고 있습니까? De itt most ki teszi meg ezt? 예수님이 그걸 하고 있다. Jézus most ezt megállítja.
자, 많은 사람들이 본 거는 중요한 게 아니고 Most az, hogy mennyire sokan látták ezt, ez nem fontos. 중요한 여기서 주님이 그를 봤다는 겁니다. Hanem az a fontos, hogy most az Úr látta őt. 자, 여기서 주께서 가부를 보시고 Azt mondja, és látván az özvegyasszonyt az Úr. 그리고는 이야기했습니다. És azok után pedig mondta 야, néki, 울지 마라. hogy ne sírj. 자, 지금 이제 이 예수님의 마음이 이 여자에게 전달이 됐어요. Ez a Jézus szíve az asszony felé folyt. 여러분, 우리가 한 가지 알아야 되는 거는 예수님은 그냥 말만 하시는 분이 Amit tudni kell, hogy Jézus nem csak üres beszédeket mond. 근데 예수님의 말 안에는 능력이 있다. Mert a Jézus beszédében ott van hatalom, erő. 야, 우리는 만약에 울지 마라 하면 그냥 뭐 울지 마라. 그냥 말이에요. Ahogy mi azt mondja, hogy ne sír, akkor nekünk az csak egy beszéd. 그 말 안에 그냥 큰 능력은 없어요. Abban a beszédben annyira nagy hatalom, erő 뭐 nincsen. 다른 말 할 수가 없으니까 Mivel most nem tudunk más mondani, 그냥 그렇게 말하는 거예요. ezért most csak ezt mondom, azt az illő szót. 근데 우리 말 안에는 능력이 없어요. Oda illő szót, de abban a beszédben nincsen ereje. 근데 지금 예수님이 울지 말라고 했습니다. De ki szól hozzá? Jézus mondja, 자, 예수님의 그 말씀 안에는 능력이 és 있다. a Jézus beszédében abban pedig van erő. 자, 울지 말라는 그 말은 Az, hogy ne sírjon, az a beszéd. 그 여자를 향한 예수님의 마음이었다는 거예요. Az asszony iránti Jézus szíve volt. 자, 이제 예수님의 이 마음이 그 여자에게 흘러 들어가느냐 안 들어가느냐. Most már csak azon múlik, hogy ez a Jézusnak a beszéde befolyik az asszony szívébe, vagy sem. 이제 그게 중요하다. Ez itt a fontos. 근데 여기 보면 이 예수님의 말이 이 여자의 마음속에 흘러 들어가는 De itt lehet látni, hogy Jézus szava befolyik az asszony szívében. 이제 그걸 우리에게 보여주고 있다는 És ezt mutatja meg most nekünk Jézus. 자, 첫 번째 백부장의 하인이 고쳐질 때 Először, amikor a századosnak a szolgáját meggyógyította, 이 가보의 아들이 살아날 때 meg amikor az özvegyasszonynak a fia is ugye életre kell. 예수님의 마음이 이들 속에 흘러 들어가고 있다는 거예요. Jézus szíve befolyik ezeknek az embereknek a szívében. 그리고 그 두 가지 사건을 이야기해주고 És ezt a két esetet, ahogyan mondta, elmesélte, 그리고는 이제 이 아까 조금 전에 그랬던 31절, 32절에 예수님이 이 세대를 바라보는 예수님의 마음을 이야기해줬다는 és 거예요. azok után mondja a 31-32. versben, amikor az Úr a nemzetség embereit látva, hogyan mondta. 자, 이 백부장의 하인이 낫는 그 사건을 소개해주고 Először bemutatta a szolgának a gyógyulását, 그리고 한 가부의 독자가 살아나는 걸 보여주고 meg ahogyan egy özvegyasszonynak a fia hogyan életre kell. 자, 이 두 가지가 어떻게 가능했냐. És ez a kettő hogyan volt lehetséges? 예수님의 마음이 흘러 들어가니까 Ahogy a Jézus szíve befolyt, 예수님의 말씀이 흘러 들어가니까 ahogy a Jézus beszéde, igéje befolyt az ő szívébe. 사람으로는 불가능했는데 Lehet, hogy embernél lehetetlen, 자, 예수님으로 가능해지더라. de Jézus által pedig lehetségessé lett. 이게 어떻게 És 가능해졌냐? de ez hogyan lett lehetséges? 예수님의 마음이 흘러 들어가면서 Ahogy a Jézus szíve befolyt az ő 예수님의 szívébe. 말씀이 흘러 들어가면서 Ahogyan a Jézus igéje befolyt az ő szívébe. 사람으로는 불가능했던 Ami 거 az embernél lehetetlen volt, 하나님으로 예수님으로 az 가능해졌다. pedig Jézus által lehetséges lett. 자, 그러고는 예수님이 이 세대에 대한 이야기를 하셨다는 És 거예요. azok után ugye szól az Úr a nemzetség embereinek. 내가 이 세대를 볼 때 Amikor az emberekre látom, 너무너무 안타까운 게 amit nagyon-nagyon sajnálok, igazán. 왜냐하면 이런 상태이기 때문에 Mert ilyen állapotban vannak. 내 마음이 흘러 들어가지가 않는 Nem folyik be az én szívem hozzátok. 이제 그 이야기를 해주고 계시는 És 거예요. most ezt mondja az Úr. 자, 그러면서 예수님이 이제 뭔 이야기를 하시냐면 És azok után Jézus mit mond? 자, 이제 세례 요한에 대한 이야기를 A 하시더라고요. keresztelő János történetét mondja. 자, 여기 보면 Ha itt nézzük, 자, 여기 이제 이 세대에 대한 이야기를 하시기 전에 mielőtt ezt a példázatot mondta volna a nemzetség embereinek, 자, 이제 세례 요한이 보낸 사람들이 왔다 갔죠. ugye jöttek ugye a keresztelő Jánosnak a követei, 자, 그리고 예수님이 그 세례 요한이 세례 요한이 보낸 사람이 왔다 간 이후에 예수님이 이제 뭐라고 이야기를 하시냐면 és amikor ugye jöttek és mentek a keresztelő János követei, azok után Jézus mit 자, mondott? 보세요. 24절을 보겠습니다. Nézzük meg a 24. 자, verset. 24절. Mikor pedig elmentek a János követei, kezdé mondani a sokaságnak János felől, mit látni mentek ki a pusztába? Szélingatta nász alatt? 자, 여기 보면 예수님이 세례 요한을 보낸 사람들이 가고 난 다음에 뭐라고 이야기하시냐면 Ugye miután ugye a keresztelő János követei mentek, és jöttek, és amikor mentek, mit mondott? 자, 너희가 무엇을 보려고 광야에 갔더냐라고 말했어요. Itt azt mondja, mit látni mentetek ki a pusztába?
너희가 무엇을 보려고 나갔냐? hogy mit látni mentetek ki. 이거 세 번 이야기해요. Ezt háromszor is megkérdezi. 자, 보세요. Nézzük meg. 자, 29절. 자, 24절. Ugye ez volt a 24. vers, hogy mit látni mentetek ki a pusztába. 자, 25절. 25, hát mit látni mentetek ki. 자, 그리고 26절. 26, hát mit látni mentetek ki. 자, 24, 25, 26절 지금 세 번을 이야기를 해요. Szóval 24, 25, 26, háromszor is elmondja. 자, 내가 저번에 말씀드렸죠. Ugye mondta múltkor, 두 번을 이야기한다는 거는 az, hogy kétszer megismétli, 엄청 강조한다는 거예요. magát az azt jelenti, hogy nagyon erőteljesen valamit hangsúlyoz. 엄청 중요하다는 거죠. Az azt jelenti, hogy most nagyon fontos valami. 예수님이 어떤 엄청 중요한 걸 강조해서 이야기할 때 És az, hogy valamit nagyon erőteljesen hangsúlyoz, 두 번을 반복해서 이야기해요. kétszer megismétli magát. 근데 세 번을 이야기할 때 간혹 있는데 Van olykor, amikor háromszor megismétli. 이거는 정말 우리에게 우리 마음에 심어주고 싶어 하시는 Ez 거예요. egy olyan dolog, amit a mi szívünkbe szeretne vésni. 세 번을 언급해요. Mert háromszor említi meg. 이제 세 번을 언급하는 경우는 진짜 작아요. Tényleg nagyon kevésszer van, amikor háromszor említnek valamit. 근데 여기 그 중에 하나가 여기 나오잖아요. És azok közül az egyik az itt van. 자, 세 번을 이야기를 해요. Háromszor kérdezi meg. 같은 이야기를. Ugyanazt. 자, 그러면 야, 너희가 뭘 보려고 나갔냐 이렇게 Ha 물으시는데 megkérdezi, hát mit látni mentetek ki? 자, 이거는 그 반대편으로 보면은 뭘 이야기하시는 뭘 이야기해주고 싶어 하시는 Ezzel 거예요. mit akart is mondani ellenben? 자, 너희가 뭘 보고 싶어서 나갔을 거 아니냐. Azért mentetek ki, mert valamit akartatok látni. 나가서 뭘 봤냐. És hogyha kimentetek, mit láttatok? 너희들 뭘 봤냐. Mit láttatok? 너희들 보고 싶어서 나간 걸 봤냐. Megláttátok azt, ami miatt kimentetek? Amit akartatok 자, látni? 여기서 이렇게 물어보고 있잖아요. Most így kérdezi itt. 자, 그러면서 És azok után, 자, 이 26절에 보면 ha 26. verset, ha megnézzük, 자, 세 번째 이야기 하시면서 hogy a harmadjára megkérdezi, 자, 너희가 무엇을 보려고 나갔냐. hogy mit látni mentetek ki, 선지자냐? profétai? 옳다. Jó, rendben. 선지자보다 나은 자다. 세례요한은. Igen, a keresztelő János, 뭐라고요, 누가? 이 세례요한은 선지자보다 나은 자다. Igen, a keresztelő János a profétánál is nagyobb. 자, 이렇게 이야기했습니다. Így mondja. 자, 여기 보면 예수님이 너희가 무엇을 보려고 나갔냐? Jézus is megkérdezte, mit látni mentetek ki? 이걸 보러 나갔냐? Ezt látni mentetek ki? 저걸 보러 나갔냐? Vagy azt látni mentetek ki? 야, 그거는 너가 보기를 원했던 거 거기 없어. De amit akartatok látni, ott nincsen. 그럼 뭐 때문에 나갔냐? Akkor mi miatt mentetek ki? 뭐 선지자를 보러 나갔냐? Profétát látni? 잘 나갔다. Jó, rendben, jól tettétek. 이제 이렇게 설명을 해주고 있잖아요. Így most magyarázza. 여러분, 이 질문을 여러분이 한번 받아보세요. Ha ezt a kérdést, ha most önök megkapják, 여러분은 뭘 보고 싶습니까? mit szeretnének önök látni? 만약에 예수님이 여러분한테 물어보신다. Például Jézus megkérdez önöktől. 야, 너 지금 어디 가냐? Most hova mész? 직장에 갑니다. Munkahelyre. 너 직장에서 뭘 보고 싶냐? Mit szeretnél a munkahelyen látni? 너 어디 가냐? Te most hova mész? 학교 갑니다. Iskolába. 학교 가서 너 뭘 보고 Te az 싶냐? iskolában mit látni mész oda? 여러분이 보고 싶어 하는 게 있잖아요. Van, amit önök akarnak látni valamit. 네? 보기를 원하는 거. Amit akarnak látni. 그럼 뭘 보기를 원하는 거? Önök mit akarnak látni? 사람들 여러분 이제 예배에 오셨는데 Most ugye az Isten tiszteletre jöttek el. 자, 물론 뭐 말씀 들으러 오신 분도 있고 Igen, van, aki az igét hallani jött. 또 친구가 가자 해서 같이 한번 Van olyan ember, aki a barátja most elhurcolta ide, és akkor azért van itt. 오신 분도 있고 Most van, aki amiatt van itt. 자, 뭐 여러 종류가 있겠죠. Többféle ember lehet most itt. 자, 그러면 어쨌든 간에 De akkor is, 자, 왔을 때 hogyha eljött ide, 여러분이 뭔가 보기를 원하고 ugye valamit szeretnének látni, 듣기를 원하는 valamit 거죠. szeretnének hallani. 자, 그러면 자, 예수님이 너희가 무엇을 보려고 나갔냐, 무엇을 보려고 나갔냐 이렇게 세 번을 물으실 때 Hogyha most Jézus háromszor is megkérdezi, mit látni mentetek ki, 예수님의 마음은 어떻겠습니까? akkor Jézus szíve mi lehetett?
예수님은 이 세 번의 이 물음 속에서 강하게 우리에게 지금 이야기를 하시는 Ebben a három kérdésben most Jézus nagyon erőteljesen mond 야, valamit. 너도 뭘 보고 싶어서 나갔지? Igen, te is azért mentél ki, hogy valamit megláss. 네가 보고 싶어 하는 것, 네가 보고 싶어 하는 것이 있는 것처럼 Ahogyan neked is van, amit te szeretnél valamit látni, 내가 너한테 보여주고 싶은 것도 있어. nekem is van, amit én szeretnék, hogy én is szeretnék valamit neked mutatni valamit. 자, 우리가 뭘 보고 싶어 하는 것처럼 Ahogyan én is valamit szeretnék látni. 예수님도 우리에게 보여주고 싶은 게 있다는 거야. De van, amit Jézusnak is ugyanúgy van, amit ő szeretne nekünk mutatni. 우리가 뭐 듣고 싶은 이야기가 있는 것처럼 Ahogyan mi is, van olyan, amikor nekünk is, amikor szeretnénk valamit hallani, 근데 그것처럼 예수님이 우리에게 들려주고 싶은 이야기도 있다는 거야. de van az a történet, vagy az a beszéd, amit Jézus szeretne meghallgattatni velünk. 근데 그게 안 흘러 들어가고 있다는 거야. De ez most nem folyik Jézus és önök között. 예수님 그게 너무 안타까워. És ez pedig nagyon sajnálja Jézus. 야, 너도 뭐 보고 싶은 게 있으니까 거기 갔지. Igen, valami szeretnél látni, és ezért mentél ki. 너 뭐 듣고 싶은 게 있어 거기 갔지. Most valami szeretnél hallani, és ezért mentél ki. 그러면 너는 내가 네한테 뭘 보여주고 싶어 하는지 한번 생각해 봤냐? Akkor elgondolkodtál, hogy vajon én mit akarok neked mutatni? 내가 네한테 뭘 들려주고 싶은지 한번 생각해 봤어. Egyszer elgondolkodtál, hogy én mit akarok veled meghallgattatni? 예수님이 진짜 우리한테 해주고 싶은 Hogy mit szeretnék, hogy te meghallgass? 야, 네가 뭘 보고 싶어 하는 것, 보고 싶어서 나간 것처럼. Amit igazán Jézus ezáltal szeretne mondani, hogy ahogyan te is kimentél, hogy te valamit megláss, 너에게 그 어려움을 허락하신 거. és az, hogy ezt megengedte ezt a nehézséget, 내가 그 고통을 허락한 거. az, hogy én neked megengedtem ezt a fájdalmat, 내가 너에게 그 슬픔을 허락한 거. és ahogyan én megengedtem neked ezt a szomorúságot, 내가 그걸 통해서 너에게 뭘 보여주고 싶은 게 있어. én ezáltal én szeretnék neked valamit mutatni. 내가 그걸 통해서 너에게 뭘 들려주고 싶은 게 És 있어. én ezáltal szeretnék neked valamit, hogy meghallgass. 그래서 내가 그런 것들을 허락한 거야. Ezért engedte meg ezeket a dolgokat. 근데 내 마음이 네 속에 전혀 흘러 들어가지가. De egyszerűen az én szívem egyáltalán nem folyik be a te szívedbe. 야, 이 백부장 봐. Nézd ezt a századost. 백부장이 자기가 사랑하는 하인이 병들었어. Az ő szolgája megbetegedett. 그것 때문에 얘 너무 슬퍼했어. Emiatt nagyon szomorkodott. 너무 힘들어했어. Nagyon nehéz volt. 너무 고통스러워했어. Nagyon szenvedett. 근데 내가 왜 그걸 허락하신 줄 De mit 알아? tudod, hogy miért engedtem meg neki 왜 ezt? 내가 백부장한테 뭘 보여주고 싶은 게 있어. Szerettem volna neki valamit mutatni ezáltal. 내가 백부장에 들려주고 싶은 이야기가 Szerettem 있거든. volna valamit meghallgattatni vele. 근데 이 백부장은 그걸 봤어. És ez százados ezt meg is látta. 그걸 들었어. És meg is hallotta. 그러니까 이 백부장의 마음에 내가 자리 잡았어. Ezért a százados szívébe én foglalok helyet az ő szívébe. Miért? 내가 보여주고 싶은 걸 봤기 때문에. Mert meglátta azt, amit én akartam neki mutatni. 내가 들려주고 싶은 걸 들었기 때문에. Meghallotta azt, amit én akartam vele meghallgattatni vele. 이 과부도 마찬가지야. Ez az özvegyasszony is ugyanígy. 이 과부가 돼도 내가 허락했어. Megengedtem, hogy özvegy legyen. 그리고 독자를 잃어버리기 허락했어. Megengedtem, hogy az ő egyetlen fiát elvessze. 내가 그냥 허락했어. Megengedtem neki. 왜? Miért? 내가 뭘 보여주고 싶은 게 있어. Mert valamit én szeretnék neki mutatni. 내가 그에게 뭘 들려주고 싶은 게 있어. Szeretnék vele meghallgattatni valamit. 근데 이 과부는 그걸 봤어. És ezt az özvegyasszony ezt látta. 그걸 들었어. És ezt hallotta. 여러분, 저는 우리가 성경에는 하나님이 허락하시지 않으시면 우리에게 어떤 일도 일어나지 않습니다. A Bibliában az van leírva, hogy ha Isten nem enged meg dolgokat, akkor semmi nem történhet meg velünk. 하나님이 허락하셔야만 우리에게 일이 Csak akkor történhet meg velünk, hogyha Isten megengedi. 먼저 여러분 그거를 명확히 아셔야 됩니다. Először ennek kell tisztának lenni. Pontosnak lenni. 그리고 두 번째는 Második, 하나님 우리에게 어떤 일을 허락하실 때는 amikor Isten valamit megenged nekünk, 그냥 허락하시지 않는 거예요. nem csak úgy engedi meg. 그냥 심심해서 그냥 아이고 야 이거 당해봐라 어떤 지가 이게 아니라는 거예요. Unalomból csak megengedi, hogy akkor nesze neked. 그리고 뭐 야 이놈 이거 얼마나 잘 해결하는가 한번 보자. 그거 찾아보고 싶어서 하는 게 És nem az, hogy 아니라 azt láss, hogy na akkor ezzel hogyan fog megbirkózni, hogy ezt meglássa. 예수님 우리가 어떤 일들을 허락하실 때는 Ha valamilyen dolgot megenged Isten, 그 일들을 통해서 az a dolog által 우리에게 정말 보여주고 싶은 게 있고 szeretne, amit igazán nekünk megmutatni valamit, 우리에게 분명히 들려주고 싶어 하신 게 és 있어요. szeretne valamit, hogy meghallgattatni velünk valamit. 우리가 그걸 보고 들을 때 És amikor mi azt meglátjuk, meg tudjuk hallani, 우리 마음에 행복이 자리 잡는다는 거. akkor a mi szívünkben
Isten a boldogság fog elfoglalni. 기쁨이나 감사가 반드시 찾아야 És 돼요. öröm és hála biztosan fog elfoglalni a mi szívünket. 왜냐하면 그걸 위해서 허락하시기 때문에. Mert pont ezek miatt engedte meg Isten. 그래서 성경에는 모든 것이 합력하여 선을 이룬다 그래요. Ezzel azt mondja, hogy azt írja a Bibliában, hogy, minden ja, javukra hogy mindent ugye javunkra válik. 자, 하나하나 놓고 보면 좋은 것도 있고 나쁜 것도 있고 막 또 기쁜 것도 있고 막 슬픈 것도 있어 보이는데 Ha külön-külön nézzük, vannak amik ugye jók, de vannak amik ugye nagyon elszomorítóak, vannak amik nagyon örömteli, de van ami nagyon keserűek. 어떤 거는 막 아유 하나님 이거 허락에 감사합니다도 있고 Van ami, jaj, nagyon köszönöm Istenem. 어떤 거는 하나님 이런 거 왜 De vannak 허락했습니까? olyan dolgok, hogy Istenem, ezt miért engedted meg? 뭐 때문에 이런 걸 Mi 허락했습니까? miatt? 이런 것도 있는데 Vannak ilyenek is. 근데 우리가 그 모든 걸 통해서 그 일을 허락하신 우리에게 뭔가를 보여주기를 원하시고 들려주기를 원하시는 하나님 마음이 있는데 De mindezek által ott van az Isten szíve, aki szándékosan megengedte, hogy azt lássuk, és azt meg tudjuk hallani. 우리가 그 하나님의 마음을 전달받을 수만 있다면 És ugye, ha csak azt az Isten szívét tudjuk megkapni, 자, 그 마음이 흘러 들어와서 és ugye az befolyik a mi szívünkbe, 그래서 하나님이 보여주기를 원하신 걸 볼 수 있다면 és ha meg tudjuk látni azt, amit Isten meg akar mutatni nekünk, 하나님이 들려주기는 소리를 들을 수만 ha meg 있다면 tudjuk hallani azt a hangot, amit Isten meg akar hallgattatni 그 velünk, 모든 것들은 협력해서 선을 이루게 돼 있단 말입니다. mindezek által javunkra válik. 그래서 하나님이 허락하신단 말입니다. És ezzel engedi meg minden dolgot. 오늘 제가 그 누가복음 7장 제가 이제 마지막 부분을 뒷부분을 읽었는데 A Lukács evangélium 7. fejezetének az utolsó részét olvastam fel ma. 제가 서두 이야기한 것처럼 예수님 앞에 두 부류의 사람이 있을 때 És az elején mondta, hogy kétféle ember van Isten előtt. 자, 예수님이 계시고 Van Jézus, 그 예수님을 초청한 바리새인 시몬이라는 사람이 és az a farizeus Simon, aki meghívta Jézust. 그리고 그 동네 죄인인 한 여자가 있습니다. És ott van ott a faluban egy bűnös asszony. 자, 이 세 사람이 지금 나옵니다. Ez a három ember szerepel. 자, 근데 자, 이 예수님 앞에 있는 이 두 사람의 마음이 너무 다릅니다. És ez a két ember, aki Jézus előtt áll, nagyon más volt a szíve. 결론은 뭐냐? Mi a konklúzió? 자, 이 시몬은 예수님을 초청했습니다. Ez a Simon Jézust meghívta. 왜요? Miért? 자기가 볼 때, 이 정도면은 내가 초청해서 한번 이야기를 들어보면 괜찮을 것 같다. Mert ő szerint azt gondolta, hogy ha ilyen szintű, akkor meghívhatja, és érdemes meghallgatnia. 자기 집에 식사를 초대할 만큼 어떤 값어치를 느꼈다는 거 아니에요? Érezte azt az értékét, hogy érdemes őt meghívni és meghallgatni. 왜 다른 바리새인들은 예수님을 다 배치했거든요. Mert más farizeusok megvetették Jézust, 근데 이제 이 바리새인은 예수님에 대해 좀 좋은 마음을 가졌어요. de ez a farizeus, aki jó szívvel gondolt Jézusról. 좋게 봤다는 겁니다. Jónak látta Jézust. 그래서 예수님을 초대해서 개인적으로 뭘 듣고 싶었다는 겁니다. És ezért ugye Jézus meghívva szeretett volna személyesen hallani valamit tőle, 자기가 본 게 있고 mert valamit ő látott, 또 자기가 들은 게 있었어요. meg valamit ő hallott. 그래서 예수님을 자기 집에 초청해서 És ezért ugye Jézus az ő szívébe meghívva, 더 많은 걸 보고 싶었어요. szeretett volna még többet hallani, 또 더 많은 걸 보고 싶었다. meglátni. 그걸 초대했어요. És ezért meghívta. 근데 문제는 뭡니까? De mi volt a probléma? 자, 예수님이 그 집에 가서 이 시몬한테 보여주고 싶은 게 있었다. De volt, amit ugye Jézus szeretett volna mutatni Simonnak. 이 시몬한테 정말 들려주고 싶은 게 있었다. Volt, amit igazán valami szeretett volna mondani neki. 그래서 가신 거예요. És ezért ment el oda Jézus. 자, 그런데 이 집에 죄 있는 여자가 하나 찾아왔잖아요. De ebben a házban egy bűnös asszony felkereste. 이 여자는 예수님 자기가 뭘 보고 싶어서 듣고 싶은 이야기가 듣고 싶어서 온 게 아니에요. Ő nem azért jött, mert valami szeretett volna látni, amit Jézus akar mutatni vagy hallani. 왜 이 여자가 이 예수님한테 부르짖 초청도 안 했는데 이 여자가 이 집에 찾아왔냐면 Mégis ez az asszony miért kereste fel, annak ellenére, amikor nem is hívta oda Jézus magához. 어느 날 예수님이 그 여자에게 보여주신 걸 봤다는 겁니다. Egy nap meglátta azt, amit Jézus mutatott neki. 어느 날 그 예수님이 들려주는 음성을 들었다는 겁니다. Egy nap meghallotta Jézus hangját. 그걸 통해서 예수님의 마음을 전달받았다. És akkor Jézusnak a szívét befogadta. 그게 너무너무 감사해요. És ez nagyon hálás volt számára. 예수님이 보여주시는 걸 한번 보고 나니 Egyszer, amikor meglátta azt, amit Jézus mutatott neki, 예수님이 들려주고 싶어 하신 이야기를 듣게 되니까 és amikor egyszer meghallotta azt, amit Jézus akarta neki, hogy meghalljon, 그 여자의 마음속에 예수님에 대한 감사나 기쁨이 가득 차게 됐다. az asszony szívében Jézus által ugye hála, örömmel tele volt. 그거를
표현하고 싶었어요. És ezt ki akarta fejezni. 그래서 예수님을 찾아왔다. És ezért kereste fel Jézust. 그리고 다시금 예수님의 마음을 듣게 돼. És ismét meghallja Jézus szívét. 그리고 그 예수님의 마음이 이 여자 속에 흘러 들어가고 있는 걸 볼 수가 És 있어요. lehet látni, hogy abba az asszony szívében Jézus szíve folyik be. 근데 이 바리새인 시몬에는 De ez a farizeus Simon. 예수님 마음이 전혀 흘러 들어가지가 않아요. Jézus szíve egyáltalán nem folyik be. 오히려 예수님에 대해서 판단하고 있잖아요. Inkább meg ugye ítélkezik. 야 나는 뭐 이분이 내가 듣고 내가 본 바로 이분이 좀 선지자 같아가지고 좀 대단한 분 같아가지고 초대했는데. Igen, most azért hívtam, mert azért azt hallottam, hogy azért nagy ember, meg hogy azért jó proféta. 그래서 내가 좀 초청해서 내가 좀 더 자세히 보고 싶었고. És akartam megkérni, és akkor kicsit közelebbről megismerni. 또 좀 자세히 좀 더 많은 걸 듣고 Meg 싶었는데. többet hallani. 보니까 이거 영 아니네. De azért nem is olyan nagy szám. 아니 뭐 그런 거 대단한 분 같으면 이 여자를 이렇게 받아주면 안 되는데. Hogyha ha nagyszerű ember lenne, akkor ilyen asszony nem szabadna, hogy befogadjon. 왜 이렇게 가만히 내버려둬? Miért hagyja csak úgy, hogy ilyen asszony jöjjön be? 자, 이 바리새인 시몬의 마음에는 예수님을 향한 판단하는 마음만 생겼다. Farizeus Simon szívében csak a Jézusról ítélkező szíve született. 왜? 예수님을 통해서 지가 보고 싶은 걸 못 봤다는 거예요. Miért? Mert nem látta meg azt, amit ő meg akart látni Jézusban. 예수님을 통해 듣고 싶은 이야기를 못 들었단 말이에요. Nem tudta azt meghallani a Jézusban, amit ő akart hallani. 그러니까 그냥 판단만 하고 있더라는 거예요. Ezért csak most ítélkezik. 그리고는 예수님의 마음이 전혀 이 바리새인에게는 흘러 들어가지 않아요. És a Jézus szíve egyáltalán nem folyik be ebben a farizeus szívében. 근데 이 여자는 어때요? De ez az asszonynál hogy van? 자, 이 여자의 마음 속에는 예수님의 마음이 흘러 들어가고 있다. Ez az asszony szívében Jézus szíve folyik. 그래서 이 여자가 갈 때 어떻게 합니까? És ezért, amikor elmegy, ugye mit mond ez az asszony? 자, 이 50절에 보면 마지막 50절에 보면 Utolsó, ugye az 50. verset, amikor megnézzük, mondta pedig az asszonynak, a te hited megtartott téged, eredjel békességgel. 자, 예수님 다시 평안을 이 여자에게 이야기를 하다. És Jézus ismét ugye a nyugalomra, békességről beszél hozzá. 자, 그 마음이 흘러 들어가겠죠. Ugye ez a szív bejut az ő szívébe is. 근데 그 하면서 뭐냐면 네 믿음이라고 이야기했잖아. És azt mondja, erre mit mond? Hogy ez a te hited. 자, 이 여자 마음속에 믿음이 있었습니다. Ennek az asszony szívében Jézus iránt hite volt. 예수님 그 믿음을 보셨다는 És 겁니다. Jézus ezt a hitet meg is látta. 아까 제가 좀 전에 믿음 어떻게 생긴다고요? Mondtam, hogy hogyan keletkezik a hit? 들으면서 난다잖아요. Hallásból. 이 여자 마음속에 믿음이 있었는데 Ennek az asszony szívében hit volt. 어떻게 생겼습니까? Hogyan keletkezett ez a hit? 들었죠. Hallotta. 뭘요? Mit? 예수님이 들려주고 싶은 거. Azt, amit Jézus akarta, amit Jézus akart vele meghallgattatni. 그 이야기를 들었다. És azt ő meg is hallotta. 예수님이 들려주고 싶은 이야기를 들었고 Meghallotta azt, amit Jézus hallgattatott vele, 예수님 보여주고 싶어하는 걸 봤다는 거예요. és meglátta azt, amit Jézus akart neki mutatni. 그러니까 너무너무 마음에 감사와 기쁨이 있었다. Ezért nagyon nagy hála és öröm volt az ő szívében. 그 동네 사람들 다 여자를 무시했어요. Abban a faluban az asszony mindenki megvetette őt. 정말 더럽고 추한 여자인 것 Nagyon 같아요. mocskos tényleg asszony lehetett. 뭐 어떻게 살았는지 안 나오지만 Nem írja le, hogy hogyan élt. 근데 그 여자를 그냥 동네에 죄 있는 여자라고 소개한 거 보면 De ugye azt mutatja be annak a falunak a bűnös asszonya. 그러니까 동네 사람 다 아는 죄인인 거예요. Vagyis mindenki tudott róla, hogy ő milyen bűnös. 이런 여자가 무슨 기쁨이나 감사가 있겠어요? Ilyen asszonynak milyen öröm és hála van. 근데 지금 이 여자 마음속에 기쁨과 감사를 가지고 예수님 앞에 왔잖아요. De most ez az asszony ugye örömmel és hálával jött ki Jézus elé. 어떻게 해요? Hogyan? 예수님이 보여주고 싶은 걸 봤기 때문에. Látta azt, amit Jézus akart neki mutatni. 예수님이 들려주고 싶은 이야기를 들었기 때문에. Hallotta azt, amit Jézus meg akart vele hallgattatni. 그게 보여주고 들려지니까 마음의 기쁨과 감사가 자리 잡았다. És ahogyan ezt tudta fogadni, öröm és hála foglalta az ő szívében. 그리고 예수님은 그 여자에 대해 이렇게 한마디로만 이야기했습니다. És ugye egy szóval mondott Jézus. 이 여자는 사함을 받은 게 많다. Száhamolja? 사함을. Ja, és ugye itt azt mondja, hogy ő nagyon sok mindenben megbocsátatott. 자 여기 그렇게 이야기를 하잖아요. Ugye itt így is írja. 자 47절에 이야기 47절에. Ugye a 47. versben így írja, hogy neki sok bűne bocsátatott meg. 이는 주의 사랑이 많음이라 사함을. Mert igen szeretett, akinek pedig kevés bocsátatik meg, kevésbé szeret. 자 예수님 이 여자의 마음을 이렇게 표현을 했습니다.
Jézus annak az asszonynak a szívét így fejezte ki. 자, 이 여자 마음속에는 나를 향한 사랑하는 마음이 크다. Ez az asszony iránta nagyon nagy a szeretete. 네가 나를 초대한 거 비교할 수 없을 만큼. Összehasonlíthatatlan, ahogyan te most engem ide 자, meghívtál. 이 여자는 나에 대한 사랑이 이리 크다. Ennek az asszonynak a szeretete irántam ilyen nagy. 왜? Miért? 큰 사함을 받았기 때문에. Mert nagy bocsánatot kapott tőlem. 그러니까 쉽게 말하면 무슨 말입니까? Vagyis ez mit jelent? 자, 이 여자가 나를 향해서 이렇게 사랑하는 마음을 가지는 거. Az, hogy ő iránta milyen szeretete szíve van, szeretett 이 szíve 여자는 van. 나에게서 받은 게 많으니까. Mert ő tőle nagyon sok mindent kapott. 자, 많이 받은 사람은 많이 사랑한다. 그랬죠. Aki sokat kap, ő sokat tud adni. 자, 이 여자는 정말 예수님이 보여주고 싶고 들려주고 싶은 걸 보고 들었다는 소리죠. Szóval ez az, hogy igazán meglátta azt, és meghallotta azt, amit Jézus akart neki mutatni és hallgattatni. 예수님이 이 땅에 왜 오셨는지, Jézus miért jött le erre a földre? 누구를 위해서 오셨는지, Kiért jött le? 그걸 이 여자는 정확히 보고 들을 수 있었다. Ez az, hogy pontosan tudta hallani és látni. 아, 저 예수님이 나를 위해서 오셨고, Ja, az a Jézus én értem jött le. 나는 정말 더러운 여자인데, Mert igazából én igazán mocskos ember vagyok. 난 정말 죄가 많은 여자인데, Igazán bűnös ember vagyok. 모든 사람이 나를 비난하는. Minden ember megvet engem. 어느 누구도 내 죄의 문제를 해결해 줄 수 없는. Senki nem tudja ezt a bűn problémámat megoldani. 그냥 죄 많다고 정죄만 하고, Csak kárhoztat, hogy nekem milyen sok bűnöm van. 정말 너는 더럽다고만 정죄만 해. És csak kárhoztat, hogy milyen mocskos ember vagyok. 어느 누구도 내 마음에 있는 죄를 해결해 줄 수 없어. De senki nem tudta megoldani az én bűn problémámat. 어느 누구도 내 마음에 있는 아픔을 해결해 줄 수 És 없어. azt a fájdalmamat senki nem tudta megoldani. 근데 저분이 나를 위해서 오셨고, De ő én értem jött le. 저분이 내 죄를 위해서 오셨고, Az én bűnömért. 저분이 내 죄를 해결해 주셨고, És megoldotta az én bűn 저분이 problémámat. 내 모든 죄를 씻어 주셨고. És megtisztította az én bűnömet. 이자 예수님은 그죄 사함에 대한 큰 은혜와 사랑을 입었다는 거예요. És ekkora, és annak a... 죄 사함에 대한 큰 은혜와 사랑을 입었다. Ugye a bűnbocsánatról azt a nagy kegyelmet és a szeretetet kapta. 예수님이 지금 그 이야기를 해주고 있잖아요. És Jézus most erről beszél. 여자가 나에게 사함을 받았기 때문에. Mivel ez az asszony ugye bocsánatot kapott tőlem, 그래서 나를 사랑하는 거다. és ezért szeret engem. 여러분 우리가 정말 예수님이 십자가에서 죽었다는 건 알지만 Tudja mindenki, hogy Jézus meghalt a keresztfán. 그 예수님이 나를 위해서 죽었는지 De az, hogy az a Jézus én értem halt-e meg, 정말 예수님이 그냥 죽으신 게 아니고 mert nem csak úgy meghalt a keresztfán, csak 나를 úgy, 위해서 죽었다면 hanem tényleg én értem halt meg. 나를 위해서 죽으시면서 És ugye én értem meghalva, 나한테 뭘 이야기해 주고 싶을 거 아닙니까? szeretne azáltal nekem valamit mondani, 뭘 보여주고 싶을 거 아닙니까? mutatni. 내가 너를 위해서 죽었다. Én te érted haltam meg. 내가 너 죄를 위해서 죽었다. Én a te bűnödért haltam meg. 자, 예수님이 나를 위해서 죽으시면서 정말 나에게 보여주고 싶고 들려주고 싶은 이야기가 있다는 겁니다. És igazán van, amit nekem ezáltal az ő halála által szeretne nekem mutatni és mondani valamit. 이 여자는 그걸 보고 들은 거예요. És ez az asszony pedig ezt meglátta és meghallotta. 그래서 예수님에 대한 감사가 컸던 겁니다. És ezért Jézus iránti hála nagyon nagy volt. 그래서 그 마음에 큰 기쁨과 감사를 가지고 예수님 앞에 왔던 거죠. És ezért azon a nagy örömmel, nagy hálával jött ide hozzánk. 그러니까 그걸로 그 무시나 멸시를 다 넘어갈 수 있는 거예요. És azáltal tudott minden ilyen megvetést ugye túllépni és tovább lépni. 저는 여기 오늘 우리가 여기 있는 우리 모두가 Itt mindnyájan 정말 이렇게 우리 한 주간도 우리가 살았고 így egy hetet így éltünk, 우리가 내일부터 또 다음 한 주간을 살 텐데 holnaptól kezdődő egy hét is indul. 우리가 이번 한 주간은 뭐 이런저런 일을 많이 만났을 테고 Ilyen-olyan dologgal találkozhatunk a múlt egy hétben. 또 내일부터 시작된 한 주간 새로운 한 주간에도 우리가 또 이런저런 일들을 만날 겁니다. Aztán a következő egy hétben is ilyen-olyan dolgokkal találkozhatunk. 또 그동안 우리가 살아왔던 삶들을 뒤돌아볼 수도 있고 Meg visszatekintettünk az eddigi múltunkra, 그러면 우리에게 일어났던 모든 일들은 하나님이 허락하셨던 일들이고 akkor azok Isten megengedett dolgok. 또 내일부터 시작된 한 주간 또 하나님이 허락하신 일들을 만나게 될 És holnaptól is ilyen olyan dolgokkal fogunk találkozni, amit Isten megenged. 그 일들 속에서 그 모든 일들을 허락하신 그 일들을 통해서 그 일들을 허락하신 하나님의 마음을 우리가 보고 들을 수만 있다면 De abban a dologban, hogyha ha Isten által ugye,
abban az a dolog által, amit Isten akar ugye hallattatni velünk, és ugye mutatni velünk, ha azokkal a dolgokkal tudunk találkozni, és felismerni, 그러면 그 일을 허락하신 주님의 마음이 우리 속에 흘러 들어와서 akkor azt a dolgot megengedett, Jézus szíve folyik be a mi szívünkbe, 우리 마음에 있는 두려움도 몰아내고 és a mi szívünkből azt a félelmet is előzi, 우리 마음에 있는 슬픔도 몰아내고 szomorúságot, 걱정도 몰아내고 aggodalmasságot, 절망도 몰아내고 és a kétséget is. 반대로 그 예수님 안에 있는 기쁨이나 감사를 우리 마음에 가득 채워 주실 거라고. És azáltal pedig azt az örömet és a hálával fogja, a boldogsággal fogja kitölteni a mi szívünket. 내일부터 한 주간 그런 어떤 시간들이 됐으면 좋겠습니다. Kívánom, hogy a holnaptól kezdődő egy hét ilyen hetük legyen a testvéreknek. Ma idáig szerettem volna. 잠깐 오늘 말씀을 여러분들이 생각하시면 약간 개인적으로 기도하시죠. Ma az ígére gondolva mindenki először magában röviden imádkozzon.